Kezdetben Isten teremtette az eget és a földet. A föld puszta volt és üres. Sötétség borította a mélységeket, és Isten lelke lebegett a vizek felett. Akkor az Úristen megalkotta az embert a föld porából, és orrába lehelte az élet leheletét. Így lett az ember élőlényé. Vajon így teremtette Isten az emberiséget? Üdvözlöm Önöket! Ma Charles Darwinról lesz szó. Nos, Charles Darwin természettudós volt. Egy természetmegfigyelő. A tudománytörténet egyik legellentmondásosabb elméletének megalkotója. Mind a mai napig vannak, akik azt állítják, Charles Darwin eltévejedett, veszélyes ember volt. Vajon mit találtak az emberek olyan vonzónak, vagy provokatívnak Darwin elméletében? Nos, először is nézzük meg, hogyan láttuk a világot, mielőtt Darwin előállt híres evolúciós elméletével. 2000 évvel ezelőtt az élet természetéről alkotott tudományos teóriák az ókori görög filozófus Arisztotelész tanain alapultak, aki természetben végzett megfigyelései alapján arra jutott, hogy a fajok nem változnak. Így amikor Darwin először vetette fel, hogy az élet évmilliókkal ezelőtt kifejlődött, majd alkalmazkodott, ahelyett, hogy mindig így lett volna, sokan azt gondolták, hogy ez képtelenség. És ha ráadásul még hozzátesszük azt az elméletet is, hogy lehet, hogy a majmoktól származunk, akkor ne csodálkozzunk, hogy néhányan még ma sem bírják elfogadni. De forgassuk vissza az időkerekét, és lássuk, hogyan gondolkozott ez a brilliáns elme. Noha Darwin egy gazdag, igen befolyásos családba született, valahogy mégis kilógott a sorból. Gyerekként imádott mindenféle képtelen dolgot összegyűjteni. Valószínűleg nem sokat vesződött az iskolával. Számomra az iskola unalmas hely. Sokkal jobban szerette a kerti fészerben végzett kémiai kísérleteket. Apja szerette volna, ha orvos lesz belőle. Darwin azonban nem bírta a vér látványát, ezért bár az Edinburghi Egyetemen kezdte orvosi tanulmányait, végül nem szerzett diplomát. Ezután Cambridge-be ment, ahol álló nap ivott és evett a torkos klub tagjaival. Ez egy olyan társaság volt, amely az emberiség számára ismeretlen madarakkal és állatokkal tömte a hasát. Még bagyot is ettek. Bölcs dolog volt. Darwin itt Cambridge-ben szintén szabotálta a tanulást. Arra azonban ráébredt, hogy mennyire érdekli a botanika és a természettörténet. Azt mondják, képes volt beazonosítani az összes bogárfajtát az egyetem 10 négyzetmérföldes területén. És itt hozta meg élete legmeghatározóbb döntését is. Találkozott a tiszteletre méltó Stephen Henslow-val, aki lehetőséget adott neki, hogy felszálljon az HMS Beagle-re. Ő felsége Vizsla nevű hajójára, amely egy felfedező körútra indult a Déli-tengeren. Nem volt könnyű munkát szerezni a Beagle-ön. Fitzroy kapitány hitt a viktoriánus kor fiziognómiai elméletében, és nem tetszett neki Darwin orrformája. Úgy találta, hiányzik belőle az energia és az elszántság. Darwin apja sem volt elragadtatva az ötlettől, mivel a hajón nem ajánlottak fel fizetést. Ráadásul azt szerette volna, ha a fiából lelkész lesz. De Darwin nagybátyja közbenjárására 22 évesen mégis kihajózhatott a Beagle legénységével. 74 tengerész, 6 hajósinas, egy hajóorvos és az asszisztense, egy művész, egy hangszerkészítő és egy ács. Együtt utaztak a fedélzeten, elég szűkös körülmények között. Charles Darwin korábban még nem hajózott tengeren.
Képzelhetjük, milyen nyugtalanság fogta el az utazás előtt. Tényleg nagyon izgatott volt. Ráadásul attól is hevesebben vert a szíve, hogy talán soha többé nem látja családját. Az HMS Beagle 1831. december 7-én hajózott ki, és 5 év múlva készült visszatérni. Miután a hajó elhagyta Devonportot, Brazília felé vette az irányt az Atlanti-óceánon keresztül. Állítólag az utazás Darwin számára kész rémálom volt. Hamarosan olyan beteg lett, mint a kutya. Egy függőágyban feküdt napokon keresztül, de amikor egyedül maradt kabinjában, neki látott egy könyvnek, ami aztán óriási hatást gyakorolt rá. Ez Lyell a Geológia alapjai című műve volt. A könyv, amely akkor igen radikálisnak számított, azt elemezte, hogy az idő előre haladtával a Föld felszíne folyamatosan változik. Darwin eleinte szkeptikus volt ezzel kapcsolatban, de ahogy szigetről szigetre jártak, néhány olyan bizonyítékot talált, amely alátámasztotta ezt az elméletet. Elkezdett naplót vezetni arról, amit látott, és olyan sokféle állatot gyűjtött be, hogy meg kellett kérnie az egyik hajósinast, hogy segítsen etetni és gondozni őket. Ráadásul az összegyűjtött, egyre növekvő bűzös halomtól néhány társa már émelygett a hajón. Néhány példányt hazaküldött jó barátjának, Henslownak. Abban azonban, hogy miket gyűjtött, és hogy biztonságban haza tudja őket vinni, Darwin sosem volt biztos. 2 hónappal azután, hogy elhagyta Angliát, a Beagle megérkezett Brazíliába. Itt történt a brazil őserdő mélyén, hogy Charles Darwin meggyőződött róla, hogy az élet mennyire sokszínű. Mint sok művelt viktoriánus, Darwin is elszánt gyűjtő volt, és Brazília gyűjtők paradicsoma volt, nappal megfigyelte, begyűjtötte az állatokat, éjjel pedig leírta kalandjait. Soha nem tapasztaltam még ilyen gyönyörűséget, írja egyik levelében. Csodálattal nézte az őserdő rovarjait, és észrevette, hogy milyen gyakran álcázzák magukat, hogy elkerüljék a ragadozókat. Szükségtelen megjegyezni, hogy ezeket is begyűjtötte. Miután egyetlen nap alatt 68 különböző fajt gyűjtött össze, azt írta a családjának. Azt hiszem, a természettudomány odaadó híve lettem. 1832. augusztusában Patagónia fagyos vidékén egy rég kihalt élőlény megkövesedett csontjaira talált. Mikor felfedezte, maga is megdöbbent, hogy ezek a fosszíliák egészen meglepően hasonlítanak még ma is élő állatok csontjaira. Ez újból gondolkodásra késztette. 1833-ban a Beagle megérkezett a Falkland-szigetekre. Itt a virágállatokat vagy a korallokat figyelte meg, és eszébe jutott, hogy talán nincs is valódi éles határ az állatok és a növények között. Majd 1835. márciusában, messze a tengertől, az Andok lábánál véletlenül ráakadt egy a sziklák kőzet rétegébe ragadt tengeri kagyló rétegre, sőt, egy ősi megkövült erdő nyomaira is. Felidézte Lyell elméletét a geológiai változásokról, amely azt állította, hogy a világ sokat változott az eltelt évmilliók alatt, és azon gondolkodott, hogy vajon lehetséges-e, hogy Dél-Amerika a tengerszint alatt volt. Körülbelül 4 évvel azután, hogy a Beagle elindult otthonról, megállt egy kis szigetcsoportnál a Galápagos-szigeteknél. Itt 600 mérföldre Ecuador nyugati határától az élet az anyaországtól teljesen függetlenül fejlődött, és Charles Darwinnak itt nyílt rá alkalma, hogy végleg helyet biztosítson magának a történelemben. Bár ezt akkor még nem tudta, Darwin mégis a Galápagos-szigeteken tette legnagyobb felfedezéseit. Észrevette, hogy rengeteg madár és állatfaj különbözik attól, amit az anyaországban, Dél-Amerikában látott, de számos hasonlóságot is észrevett. Darwin így gyűjtött össze számos pintyfajtát, de ezeknek a látszólag egyszerű madaraknak a jelentősége csak később lett nyilvánvaló. Az expedíció tovább folytatódott Ausztráliában és Afrikában. Végül körbehajózták az egész földet. Az utazás előre haladtával
Darwinnak sikerült egy olyan rendkívüli, minden részletre kiterjedő gyűjteményt összeállítania a világ különböző pontjain fellelhető élőlényekből, amilyennel soha egy tudós sem dicsekedhetett. Charles Darwin 1836. október 2-án ért haza rengeteg növény és állatfajjal a tarsójában. Gyűjteményét nézegetve azon kezdett tűnődni, vajon miért van a pintyeknek különböző csőrük. Az erre a kérdésre adott válasza önmagában megváltoztatta addigi világképünket. Charles Darwin túlélte a hosszú utazást, és körülutazta az egész földet. Gazdag gyűjteménnyel érkezett haza, fejében pedig elméletek kezdtek formálódni. Miután hazaért Angliába, Charles Darwin azon tépelődött, hogy megnősüljön-e vagy sem. Készített egy pró- és kontralistát, és úgy döntött, hogy egy feleség jobb, mint kutyát tartani. Unokatestvérét, Emma Wedgwoodot vette el, akitől 10 gyermeke született, és 1839-től itt éltek Down House-ban, Kentben. Mivel rendszeres jövedelemmel támogatták, Darwin nyugodtan tölthette napjait gazdag gyűjteményének tanulmányozásával. De az utazás izgalmai után Darwin személyisége nagyban megváltozott. Az ifjú társaságkedvelő hangadóból beteges, magányos remetévé változott. Egészsége megromlott, valószínűleg egy trópusi betegség miatt, bár az is lehet, hogy csak pszichés okai voltak. Fokozatosan kialakított egy napirendet. Növényeket gondozott és olvasott, mielőtt elindult reggeli sétájára, a gondolkodó ösvényen, ahogy ő nevezte, mert itt gondolta át elméleteit. Séta közben egyre többet járt az eszében egy kis madárgyűjtemény, amit a Galápagos-szigeteken gyűjtött. Először is. Darwinnak fogalma sem volt róla, hogy azok a madarak, amiket összegyűjtött, ugyanahoz a fajhoz tartoznak. De amikor közelebbről megvizsgálta őket, rájött, hogy mindannyian pintyek. Darwin 13 különböző pintyfajtát gyűjtött be a Galápagos-szigeteken. A pintyekkel kapcsolatban elgondolkoztatta, hogy mindnek különböző volt a csőre. A csőr kinézete attól függött, hogy melyik szigeten fogta be a madarat. Az egyik fajtának rövid, vastag csőre volt, mellyel magokat tört fel, a másiknak kicsiny, vékony csőre, ez rovarokkal táplálkozott. Egy harmadik szigeten élőnek vékony, hegyes csőre volt, ez a pinty vérszívó volt. Darwin ezen elgondolkodott. Mi okozhatja ezt a sokszínűséget? Felidézte Lyell Mary's teóriáját, mely szerint a világ sokat változott az idők során, és eszébe jutott, hogy talán az élőlények valahogy fokozatosan alkalmazkodtak ehhez a lassan változó környezethez. Arra a következtetésre jutott, hogy valószínűleg minden pintyfajnak egy közös őse van, de minden faj alkalmazkodott valahogy a környezetéhez, hogy élelemhez jusson. És akkor rájött, hogyha a pintyek között ilyen nagy változatosság van, akkor ez miért ne lenne érvényes az egész szerves világra? Ez az ötlet bombaként robbant, és egész új utat mutatott a földi élet vonatkozásában. Darwin meg volt róla győződve, hogy igaza van, csak az volt a baj, hogy nem tudta, hogyan bizonyítsa be. De nem csak Darwint érdekelte az organikus élet fejlődésének lehetősége. 1844-ben felháborító bestseller látott napvilágot egy edinburghi kiadó Robert Chambers tollából. A könyv címe A teremtés természettörténeti nyomai volt, és azt fejtegette, hogy minden élőlény valamilyen korábbi formából származik. Ezt kitiltották a tudományos folyóiratokból. Hanyagnak, betegesnek, értelmetlennek és teljesen spekulatívnak bélyegezték. És Charles Darwin tanult a leckéből. Mielőtt publikálja fejlődés elméletét, meg kell találnia azt a szilárd, biztos alapokon álló kifogástalan érvrendszert, mellyel sikeres lehet. Az állati embriókat kezdte el megvizsgálni. Észrevette, hogy az élőlények különböző fejlődési szakaszokon esnek át, míg kifejlett példányokká válnak. A madarak és az emlősök látszólag ugyanolyanok a fejlődés korai szakaszaiban. Sőt, azt is észrevette, hogy néhány állatnak vannak végtagcsökevényei, amelyet később nem használnak, így például a csigák lábmaradványai.
A viktoriánus korszak alatt számos őskori leletet találtak, amelyek alátámasztották azt az elméletet, hogy a Föld változott az évmilliók során. Ez arra késztette Darwint, hogy további bizonyítékokat keressen a kövületekben. Itt vagyunk a laboratóriumban. Most pedig bemutatom, mit nevezett Charles Darwin kövületnek, és elkészítem az úgynevezett evolúciós süteményt. Nos, minden kőzetréteg legalján a legkorábbi vulkanikus réteg található, amelyben egyáltalán nincsenek fosszilis leletek. A vulkanikus réteg után következik a legrégebbi, Földön található élő dolog, a régi őserdők maradványa. Majd a növényzet tetején találjuk az első primitív kagylóféléket, amelyek a világ óceánjaiban éltek. A kagylófélék után jönnek azok az élőlények, amelyek képesek helyet változtatni. Most jönnek a halak. A halak után jönnek azok a példányok, akik apró lábakat növesztettek, amivel már ki tudtak mászni a partra. Az egyszerű gyíkfélék. Gyerünk a geológiai mérlegbe. Ugrás! Miután már tudtak a szárazföldön élni, rájöttek, hogy az nem is olyan rossz. És így születtek a nagy gyíkok, amit mi úgy hívunk, hogy dinoszaurusz. És most eltelik 65 millió év. Ebben a periódusban az evolúció futótűzként terjed, és benépesíti a Földet az összes általunk ismert fajjal. A kupac tetején vannak a majmok és az emberszabásúak. Aztán egyszerűen tegyünk hozzá évszázadokat és évezredeket. És végül jön az emberiség. Gyerünk, mindenki befelé! És ez az őskövület. 1842-ben Charles Darwin megalkotta szerves fejlődés elméletét, és le is jegyezte egy terjedelmes esszében. És mivel tartott a reakcióktól, félretette a kéziratot, és 20 évig senki nem olvashatta. Az esszében kifejtett elméletek azért voltak olyan fontosak, mert Charles Darwin ebben fogalmazta meg azt a mechanizmust, amivel a szervek változásait meg lehetett magyarázni. Ez a mechanizmus volt az, amit Darwin természetes kiválasztódásnak nevezett. De ez hogyan működik? Darwin számos bizonyítékot talált arra, hogy az állatok és a növények sokat változtak a világ kezdete óta, és a jelenlegi létformák más fajtákból eredeztethetőek. Megfigyelte, hogy minden faj több utódot nemz, mint amennyit az adott környezet képes eltartani, lévén, hogy az elérhető táplálék mennyiségének van egy bizonyos határa. Éppen ezért óriási küzdelem folyik a túlélésért. Minél több kivételes tulajdonsága van egy egyednek, annál alkalmasabb a túlélésre. A legjobb reprodukálódik, és valószínű, hogy különleges túlélő technikáját továbbadja. És hasonlóképpen valószínű, hogy azok az egyedek, amelyek nem rendelkeznek ezzel a technikával, ki fognak halni. Ez dióhéjban a rátermett túlélésének elve. Mint minden nagy elmélet, Darwin elmélete sem hirtelen született meg. Voltak előzményei. Darwint valóban elgondolkodtatta Thomas Malthus munkája, melyben Malthus kifejtette, hogy az emberi népességet 3 dolog tartja féken: az éhínség, a betegség és a háború. Darwin hirtelen más szemmel kezdte az utazás során begyűjtött fajokat nézni. Most úgy tűnt, a természetet óriási veszteség érte. Mikor erre rádöbbent, azt mondta, olyan volt, mint egy gyilkosságot bevallani. Hirtelen ráébredt, hogy az a világ, amit ma ismerünk, és minden rajta élő, egy óriási vérfürdő eredménye. Darwin egyre jobban visszavonult, és az elkövetkező 20 évben Down House-ban csiszolgatta elméletét.
Kezdett öregedni és sokat betegeskedett. Tudta, hogy elmélete nagy botrányt kavarna, ezért rendelkezett róla, hogy csak halála után jelenjen meg. Azonban 1858-ban, mint derült égből villámcsapás érte, Alfred Russel Wallace feltűnése, aki Malájföldön dolgozott hivatásos orchidea-gyűjtőként. Wallace felvetette az organikus evolúció elméletét, ami majdnem megegyezett azzal, amin Charles Darwin több mint 20 éve dolgozott. Wallace hatására Darwin azonnal összeszedte addigi munkáit, és megszerkesztette nagy művének úgynevezett rövidített változatát. Ez volt a Fajok eredete. Pillanatok alatt elkapkodták az első kiadást. Sokkal könnyedebb olvasmány volt, mint a legtöbb tudományos könyv, és ahogy várható volt, nagy vitát váltott ki. Az embereket lenyűgözte a földi élet új megvilágítása, és bár Darwin nagyon óvatos volt, és nem írta le művében, hogy az emberszabásúaktól származunk, nem kellett zseninek lenni ahhoz, hogy az ember erre a következtetésre jusson. Darwin természetesen számított az ilyen reakciókra. Hamarosan én leszek a legmegvetendőbb, legarrogánsabb, leggonoszabb bestia, aki valaha élt a Földön. Darwin nem szerette a népszerűséget. Mikor a legelismertebb tudományos konferencián fejlődés elméletét vitatták, nem ment el. Volt ott viszont egy ifjú zoológus, Thomas Huxley, aki igazi darwinista lett, és a következő 40 évben csak Darwin buldogjaként emlegették. 1860. júniusában itt történt az újonnan megnyitott Oxfordi Múzeumban, hogy a British Association, a tudományos haladást támogató egyesület megvitatta az evolúciós elméletet. A díszvendég az olvasott és tudományok nagybarátjaként ismert oxfordi püspök volt. Ezen a konferencián született a modern tudomány leghíresebb legendája, ugyanis a püspök állítólag megkérdezte Thomas Henry Huxleyt, hogy ő a nagymamájától vagy a nagypapájától származik-e, mire Huxley azt válaszolta, hogy az emberszabásúaktól. Darwin a nagy közönség elől elrejtőzve élete végéig folytatta a munkát. Még számos könyvet írt, de egyik sem kavart olyan vihart, mint a Fajok eredete. Még az ember származása sem, melyben kifejti, hogyan lett ember az emberszabásúból. Megelégedett sokkal kevésbé ellentmondásos témákkal is. 72 évesen publikálta utolsó könyvét, melynek címe A földi giliszták a televény földben volt. Érdekes módon ebből nem lett bestseller. Ebben leírja a földi gilisztákon végzett kísérleteinek eredményeit. Megvizsgálta szaglóérzéküket parfüm és szivarfüst segítségével. Hallóérzéküket pedig fütttyel, kiabálással, fagott szóval, sőt, zongorajátékkal is tesztelte. Sajnos kiderült, hogy a giliszták elég nagyot hallóak. Charles Darwin 1882-ben halt meg 73 évesen. Elméletei új utat mutattak, és rávilágítottak arra, hogyan fejlődtek ki a földi fajok. Ezen kívül számos filozófiai kérdést és választ is tartalmaznak. Sok politikai gondolkodó saját céljaira használta fel Darwin elméleteit. Egy szélsőséges, például Karl Marx, aki Darwinnak akarta ajánlani a tőkét, a nácik pedig a rátermett túlélésének elvével akarták igazolni ideológiájukat. De vannak, akik a darwinizmust mind a mai napig egyfajta ateizmusnak tartják. Pedig kétségtelen, hogy Darwin tiltakozna e vádak ellen. Charles Darwin örökre megváltoztatta az életről való gondolkodásmódunkat. Sőt, bizonyos helyeken mind a mai napig ellentmondásosnak tartják nézeteit. Nem is olyan rég. 1999-ben Kansas államban betiltották az evolúció tanítását. Ennek ellenére sok ember elfogadja az evolúciót, köztük mélyen vallásos emberek is. Ők is elfogadják, hogy jó magyarázatot ad az élet fizikai eredetéről. Enélkül ma nem lenne genetika, és nem létezne modern orvoslás sem.